Kedves püspökatya, kedves testvérek, aki az Urat, Jézus Krisztust nem szereti, az átkozott legyen. Ezt Szent Pál írta le. Méghozzá olyan körülmények között, hogy az író deák törökülésben ült, a földön az akkori kor szokása szerint, ölében tartotta az írótáblát, és bizony fáradtan, izzadva írta egymás után a görög betűsorokat, és mikor a levélnek a végére értek, amit Szent Pál Korintusba címzett, akkor Szent Pál helyet cserélt az íródeákkal, és hogy elhiggyék, hogy valóban ő a szerző, ő a levélnek az írója, odaírta görögül, hogy saját kezű üdvözletem Pál. Hogy elhiggyék, hogy igaz az írás, és akkor valami fontosat még hozzá ír, a Pál után jön, amit előbb mondtam. Aki nem szereti az Urat, Jézus Krisztust, az átkozott legyen. A beszédnek a fonalát vihetném abban az irányban, hogy lám, jaj annak, aki az Úr Jézust le akarja tagadni a történelemből, jaj annak, aki Jézus ellen megy, de nem erről lesz szó, hanem a dolognak a pozitív oldaláról, hiszen Szent Pál ezzel kijelenti, hogy az üdvösségnek a feltétele az Úr Jézus iránt való szeretet. Ha átkozott az, aki nem szereti Jézust, akkor áldott az, aki szereti őt. És ezt már nem Szent Pál találta ki, hanem maga az Úr Jézus parancsolta, hogy őt mindennél jobban szeressük. Még Szent Jánosnál olyan szelíd sorokat olvasunk, hogy ahogyan szeret engem az Atya, úgy szeretlek én is titeket, ti is maradjatok meg az én szeretetemben. Ez még olyan szelíd mondat, de amikor Szent Máténál megszólal, az már valósággal hátborzongató, aki pedig jobban szereti apját vagy anyját, mint engem, az nem méltó hozzám. Tehát a legerősebb szeretetnél is nagyobbnak kell lenni az Úr Jézus iránt való szeretetnek. Máshogy pedig azt olvassuk az Úr Jézus szájából, hogy aki meg akarja menteni életét, az elveszíti azt, aki pedig elveszíti életét, én érettem, az megmenti életét, az örök életre. Tehát az is kíván, hogy életet elveszítsük ő érte. Hihetetlen igényes Jézus. Annyira igényes, hogy amikor tanítványt hív, és azzal válaszol, hogy Uram, csak előbb hadd temessem el az atyámat. Az édesapám meghalt, és el kell temetnem. Mit válaszol Jézus? Hagyd a holtat, temessék el a halottaikat, te csak jöjj és kövess engem. Hallatlan kemény beszéd. Hogy ott hagyja saját édesapját, ennél a legnemesebb cselekedetnél, az édesapa eltemetésénél előbbre való Krisztusnak a követése.
Most az lenne a természetes, hogy ilyen igényekkel szemben az emberek tagadással válaszolnak, hogy nem megyünk. Akinek ilyen nagy igényei vannak velünk kapcsolatban, azután nem megyünk. Az lett volna a természetes, ha pusztába kiáltott szó maradt volna az egész és elhal. De nem így lett. Pontosan az ellenkező, mert a világ történelem folyamán rengeteg, de rengeteg ember, ki tudja hány millió vagy milliárd, így szerette Jézust, ahogyan ő azt kívánja. Szent Pál, mit szenvedett az az ember Jézusért? Krisztus szeretete sürget minket, mondta, és ő ment. Hihetetlen távolságokat begyalogolt. Megvesszőzték, megkorbácsolták, megkövezték. Ki tudja hányszor hajótörést szenvedett, és a végén pedig lefejezték Krisztusért. És boldogan vállalta mindezt, mert élt benne az Úr Jézus iránt való nagy-nagy szeretet. És ez a szeretet élt tovább az egész történelemben, ha előveszünk Szent Benedeknek a reguláját, a szerzetesek életének az egyik alapvető szabályzatát, abban azt olvasjuk, ez a fő szabály, hogy Krisztus szeretetének semmit nem szabad eléje tenni. Tehát a legfontosabb Szent Benedek szerint Krisztus szeretni. Egy másik alapvető könyve a középkori egyházi életnek, és ma is nagyon sokan forgatják, Kempist Krisztus követését. Ő is azt mondja, boldog az az ember, aki megérti, mit jelent Krisztus szeretni, és megérti azt, hogy mit jelent Krisztusért saját magát megvetni. És az elképesztő elgondolni azt a hihetetlen tömeg ember, akik vállalkoztak a remete életre annak idején. Azt a hihetetlen tömeg férfit és apácát, akik Jézusért lemondtak mindenről, vállalták a szerzetes életnek minden nehézségét, egész életüket rátették arra, hogy az Úr Jézus kedvében járjanak. Szinte lehetetlen elképzelni azt a rengeteg vértanút. Nem tudni mennyi, de biztos, hogy több mint 7-8 millió, akik mind önként, szabadon életüket adták, rettenetes kínzást, mindent vállaltak, csak azért, mert a mi Urunkat, Jézus Krisztus szerették, és érte éltek és haltak. Csodálatos dolog ez, kedves jó testvérek! Más személyek lettek azok annak idején bármilyen híresek, legyen egy Nagy Sándor, vagy Napóleon, hát annak idején rajongtak értük, de ma már csak egy történelmi erekje, mindegyik. Lehet, hogy érdekes, ha filmen esetleg meglátjuk őket és feldolgozzák, de nem érdekel bennünket. De amikor az Úr Jézusról van szó, ő ma is pontosan olyan élő valóság, mint amikor a földön jár, a Szentföldön. Hadd gondoljunk egy kicsikét, hogy megpihentünk Ipoly-Tarnócra, ahol a németek a templomot összerombolták, és pontosan oda kerültünk Losoncról, ott laktunk jó pár hónapig, nem volt templom, a temetőben vettem részt, mint diák a szentmiséken, és egy kislány beszakadt valami pincébe,
és nagyon beteg lett, amikor magához tér, akkor nagyon, de nagyon örültek, és a kislánynak első kívánság az volt, hogy neki ne vegyenek új ruhát, csak majd akkor, ha a templom elkészül. És a mai világban úgy fest a helyzet, hogy az igazán művelt emberek, az okosok, akik mélyen szántanak, akik gondolkoznak, azok vallásosak. Visszatér az a helyzet, ami a római birodalomban is előállt, hogy pogányoknak nevezték a pagánuszokat, a falusiakat, a műveletleneket, mert azok, akik tehetségesek voltak és gondolkoztak, azok már mind a katolikus egyházhoz tartoztak. Ma is az a helyzet, hogy a mélyen gondolkodó, igazán töprengő emberek, akik nem a felszíneken járnak, hanem lejjebb mennek, azok mind mélyen és igazán vallásosak. És a vallásosságban is örvendetes változás található. Elhagytuk a felszínes vallásosságot, és az embereknek a hitében, vallás életében bizonyos ilyen mélység és sűrűség jelentkezik. Olyan lelkéletet látunk, mi papok, olyan boldogság ezt látni egyes emberekben és sok lélekben, hogy az ember elszégyelli magát mellette, hogy Istenem, én pap vagyok, és hol vagyok én tőle, aki annyi bőtöt vállal, annyit imádkozik, annyit gondolkodik, és olyan komolyan veszi az egész hitet. És ha magatokra gondoltok, egész biztos megállapítjátok, én szeretem Jézust. Visszagondoltok a kisgyerekkorra. Egész biztos, hogy sok-sok élmény fűződik hozzá, mikor kicsikék voltatok. Jézuskát mennyire szerettétek. Az édesanyja, meg a nagymama, hogy hozzá édesgetett benneteket a szenthez, a jóhoz, a széphez. Aztán mikor első áldozók voltunk, igaz-e? Hogy szeretjük az Úr Jézus? A gyerekek szokták azzal ugratni egymást, hogy ki kinek a szeretője. Aztán megmagyaráztam nekik, hogy nézzétek csak, ti nem vagytok tisztában a dolgokkal. Tudjátok, hogy az első áldozókat miért nevezik kismennyasszonynak, meg kisvőlegénynek? Hát nem tudták, hogy miért. Tudom, azért, mert nekik szeretőjük van, meg nekem is van szeretőm. Tisztelendő bácsinak szeretője, mondom, bizony van, és kimondtam a nagy szót, Jézus. Jézus az én szeretőm, és az első áldozónak, meg a többi gyereknek is a szeretője, fiúnak, lánynak egyaránt a Jézuska. És azóta nem hallom, hogy egymást ezzel csúfolnák, hogy ki a szeretője, mert érzik, hogy ez az ő részükre egy szent szó, mert az Úr Jézus az, akihez ilyen nagyon erős szeretettel kapcsolódnak. Kedves testvérek, ez a lelki gyakorlat is azt mutatja, hiszen 8 estén keresztül részt venni, figyelni, hallgatni, gondolkodni, befogadni ennyi gondolatot nem kis dolog. És azt mutatja, hogy milyen igény van bennetek. Másik 3 napos lelki gyakorlatok vannak, ez egy különlegesség, ez a 8 napos, és lám, mennyi hány léleknek ez az igénye, hogy hosszú időn keresztül 8 estén elmélyülni a hitben, a hitigazságokban, meg saját lelki életünkben. Tehát első részünknek ez lesz a végeredménye,
hogy bár az Úr Jézus 2000 évvel ezelőtt élt a földön, de sokkal jelenvalóbb részünkre, mint sok most élő ember. Ez a csodálatos, csak úgy lehet megérteni, hogy a kegyelemnek, Istennek a nagy titka. Olyan közel van hozzánk, és annyira szeretjük, annyira érte élünk, halunk, hogy sokkal közelebb van hozzánk bárkinél. A beszéd második részében azt fogjuk megvizsgálni, hogy hogyan is szeressük az Úr Jézust. Hogy hogyan mutassuk azt meg. Hát sokféleképpen. És ebben találékonynak kell lenni. Tudjátok, hogy a szerelmesek is, házastársak is, barátok is mindenféle eszközt, módot kitalálnak, hogy a másiknak kedveskedjenek. Ebben rettentő találékonyak. Éppen így, aki Jézus szereti, annak is kicsit hasonlónak kell lenni Ernő bácsihoz. Ez az Ernő bácsi, ez egy irtózatosan kedves öreg úr volt, kórházi jó barátom, öreg vegyészmérnök, aki sok mindenen ment keresztül, érdekesen beszél, és olyan elragadtatással beszélt az anyuskáról, ez a felesége volt, hogy az csodálatos. Mikor már látogatási nap volt, nem evett délbe, mondtam neki, pórul tetik járni, Ernő bácsi, mert nem jön az anyóka, az nem lesz koszt. Tisztelendő úr, előbb esik le a nap az égről, mint hogy az én anyókám ne jöjjön engem látogatni, és ne hozza a legfinomabbat, amit szeretek. És ő elbeszélte nekem, hogy hogyan kérte meg a felesége kezét. Nem is gondoljátok. Nagyon találékony volt. Az Ernő bácsi a feleségének a gerléjét kilopta a kalitykából, a gerlét. Aztán a gerlének a lábára rákötözte a karikagyűrűt. Értitek, hogy micsoda ész van itt? Azután a gerlét fogta a karikagyűrűvel, szépen bekopogtatotta a mennyasszony valónak az ajtaján, az testét kinyitotta, akkor elengedte szépen a gerlét, és a gerlé a karikagyűrűvel szépen a mennyasszonynak a kezébe repült, és akkor mondta el Ernő bácsi a lánykérést. Tehát mennyi szellemesség van ebben. Kinek jutna az eszébe, tehát egy nagyon nagyszerű embernek, meg aki nagyon, de nagyon szereti a hitessének valót. De valahogy az Úr Jézus is nekünk így kell szeretni, ilyen leleményesen. Példának okáért az egyik műtős, illetőleg ilyen nővér, aki röntgennél dolgozott, azt találta ki, hogy ő a templomok részére ilyen plakátokat gyárt. És ezeket ő gyártotta, ragasztotta, írta, és nekem is hozott, vitte saját kezűleg, és mondta, tisztelendő úr, én így mutatom meg, hogy szeretem Jézust, a plakátokat gyártom. Boldog volt, hogy ezzel segített, ki tudja hány templomon, és ő szabadidőben ezeket festegette, saját költségén utazott a vonaton, és hozta, vitte, Jézus szerette, így mutatta meg. Amikor Recskre kerültem, első ízben ott gyóntattam először ott beszéltem Recsken, feltűnt, hogy minden csupa piros pünköskor volt, mondták, hogy az ottani kertész az a saját virágaival díszíti a templomot. Ő így mutatta meg a szeretetét, hogy a virágot adta a templomnak. Aztán hallottam már nem egyet, aki éjszaka szentségimádást végez, bizonyos napokon 1 óráig, ő ezzel mutatja meg a szeretetét. Nálunk is mindig gyönyörű virág van a szembeoltáron,
akkor is, amikor legdrágább, az asszonyok ezzel mutatják meg a szeretetüket, hogy virágot adnak. És ebben rettentő leleményesnek kell lenni, hogy hogyan tudom a saját módomon, a saját utamon az Úr Jézusnak kifejezni, hogy én őt szeretem. Aztán hogyan kell megmutatni? Mert Jézus ám kikötötte, hogy nem lehet őt akárhoz szeretni, vannak bizonyos pontok, ahol ő pardont nem ismer. Azt mondta, aki szeret engem, az megtartja parancsaimat. Értitek? Aki szeret engem, az megtartja parancsaimat. Tehát az elképzelhetetlen dolog, hogy valaki bűnben él, súlyos bűnben, szándékosan és akarva, ez a súlyos halálos bűn, ugyanakkor azt mondja, hogy én szeretem Jézust. Káromkodik, és ő szereti Jézust. Nem jár szentmisére, ő szereti Jézust. Elhanyagolja a vallási kötelességeit, nem gyónik, nem áldozik, ő szereti mégis Jézust. Ilyen nincs. Aki szeret engem, az megtartja parancsaimat. Nagyon kellene vigyázni, amikor énekeljük, arról énekelünk, hogy nagyon szeretjük az Úr Jézust, és őt semmiért nem akarjuk megbántani. Szabiós Szent Domonkos jusson az eszünkbe, ő első áldozás alkalmából megfogalmazta magának a jó feltételét, ez volt, inkább a halál, mint a halálos bűn. Inkább akar meghalni, mint súlyos bűnt elkövetni. Ez az egyik mód, amit Jézus behajt rajtunk és követel tőlünk, hogy megtartani a parancsokat. A második mód pedig, ami szintén Jézus követel tőlünk, hogy szeretni kell az embereket. Szent János apostol a levelében pontosan kifejti, hogy aki azt mondja, hogy szereti az Istent, az szeresse az embertársát is. Mert ha nem szereti az embertársát, akit lát, hogyan szerethetné az Istent, akit nem lát? Azt parancsolta az Isten, mondja Szent János apostol, aki szereti Istent, az szeresse fele barátját is. Nem lehet még imádkozni is annak, aki gyűlölködik. Minél inkább szeretjük az Úr Jézust, annál jobban szeretjük az embereket. Ment meglátogatni Afrikába egy missziós telepet egy újságíró, körülnézett ott, megborzett, amit látott, és akkor mondta a nővérnek, a kedves nővérnek, nővérke, én $1000, napi $1000 nem lennék itt. Ez borzalmas, hát ez nem lehet kibírni. Erre azt válaszolta a nővér, kedves uram, én se lennék itt $1000 se. Hát akkor mi van itt? Jézusért, az más. Mi is Jézusért szeretjük az embereket. És van nekem még egy nagyon fontos gondolatom ezzel kapcsolatban, amire talán még nem is jutott eszetekbe. Itt arról van szó, hogy az Úr Jézus előtt nagyon, de nagyon nagy a szerepe az ember vágyainak, az akarati életnek. A világban az, hogy mit szeretnék, az nem számít. De az Istennél az, hogy mit szeretnék, nagyon sokat számít. Már a bűnnél is. Igaz, hogy ha vágyakozunk bűn után, de nem követjük el, de örömmel gondolunk rá, akkor beleestünk a bűnbe.
Maga az akart vágy, és abban én örömömet találom, az bűn, akkor is, ha nem tettem semmit. De hál' Istennek ám ugyanez áll a jóságra is. Ha én vágyakozom nagy, szép dolgok után, hősiesség után, és ha nem tettem egy lépést sem, mert nem sikerült, vagy nincsen arra módom, de megvan bennem a vágy, akkor az úgy veszi az Úr Jézus, mintha meg is tettük volna. Liziói Kis Szent Teréz a lelki naplójában leírja, hogy ő mi minden szeretne lenni. Pap, hogy ő hogy áldoztatna, ő hogy beszélne, csak ne lenne nő, hanem férfi, pap lenne. Meg missziós lenne, és elmenne a világ minden országába, és hirdetne Jézust. És ő vértanú lenne, mindenféle vértanúságot végig szenvedne boldogan Jézusért. Ott volt a Kármelben, nem lehetett pap, nem lehetett missziós, nem lett vértanú, de mert akarta, szerette volna, és kész volt erre, az Úr Jézus ezt úgy vette, mintha mindezt végig szenvedte, végig harcolta volna. No most mi emberek nagyon szeretünk álmodozni. A gyerek különösen, a fiatal még jobban, de még én is szeretek úgy este, amikor még nem sikerül elaludni, úgy álmodozni, hogy ez lenne, az lenne. Hát álmodozzunk, kedves testvérek, ilyen dolgokról, hogy de szeretnék én, de valami nagyon nagy dolgokat gondoljunk ki, de igazán őszintén Jézusnak a szeretetéről mindenre készek vagyunk, hogy de szeretnék én mindenkit megtéríteni, de szeretnék én nagyon szépen beszélni Jézusról, de szeretnék én sokat szenvedni érte, sokat segíteni mindenkinek, és ha megvan bennünk ez a vágy, akkor ezt úgy veszi az Úr Jézus, mintha meg is tennénk, és jó pontul szolgál nekünk. És a szeretetnek az utolsó jele pedig, ha készek vagyunk hozzá elmenni, az Úrral együtt lenni örökre. Olyan helyes az a Szent Pál, amikor töpreng, hogy mit tegyen, mintha módjába állna, úgy írja, hogy meghalljak, vagy ne halljak, mintha rá lenne bízva. Ha életben maradok, írja, akkor ez hasznos munkát jelent. Ha meghalok, akkor meg nagyon jó lenne. Hát, mit csináljak? És végül aztán azt írja, hogy legjobb lenne feloszolni és Krisztussal lenni. De azért marad boldogan a munka kedvéért, mert hasznos az egyháznak. Aki borzalmasan fél a haláltól, az érdekesen szereti Jézust, hogy nem akar hozzá menni. Tehát így szeressük az Úr Jézust, átismételjük egy kicsikét, megtartjuk a parancsait, azután fele barátainkat szeretjük Jézus kedvéért, azután nagy vágyakat ébresztünk a szívünkben, amelyek bizonyítják azt, hogy mi szeretjük az Úr Jézust, és amikor a halálra gondolunk, akkor nem borzalom fog el bennünket, hanem egy picike vágy, hogy jó lenne a mi szeretett Jézusunkkal együtt lenni. Elérkeztünk a befejezéshez. Egy jezsuita atyáról lesz szó, Zsozs Izsáknak hívták, kanadai vértanú. Kétszer kerül Kanadában az indiánoknak a fogságába. Az első fogság alkalmával az indiánok ezt az atyát, jezsuita atyát kikötötték egy fához. Több hónapig ott tartották ebben a furcsa börtönben, picike ruhában, több hónapig, télen és nyáron, szabad ég alatt, legkevesebbet adtak neki enni, és
és ő ott volt kikötve a fához. És mit tett ő? Tört 2 fadarabot, összeillesztette, letette maga elé a földre a keresztet, és aztán nézte a keresztet. Nézte. És írja az életrajzában, amit Franciaországban állított össze, hogy ekkor tanult meg imádkozni. Ott teljesen tudott azonosulni, amikor Franciaországból visszatért újból Kanadába, akkor már vértanúságot szenvedett, biztos, hogy örült annak, hogy erre a kitüntetésre méltatta őt, szeretett Ura Istene az Úr Jézus. Kedves úr testvérek, mi is próbáljuk megszeretni az Urat. Az elközelgő napokban, már holnap is halljuk majd a passiót, Jézus szenvedés történetét, otthon pedig nézzük el mi is a keresztet, ha nem is vagyunk kikötve fához, nézzük a keresztet, gondolunk a szenvedés történetre, és a kereszttel, és a kereszten, ami szívünkből kitör az Úr Jézus iránt való szeretet, és egész biztos nem csak mondjuk majd szájjal, hanem a szívünkben is érezzük, Jézusom, én nagyon szeretlek téged. Jézusom, én neked élek, neked halok, élve, halva, tied vagyok. Amen.